Köszöntöm a stúdióban vendégemet, Juhász Annát, az Ovisuli tulajdonosát. Szia Anna, üdv nálunk! Szia, köszönöm, hogy meghívtatok! Kezdetnek tekintsük át az Ovisuli történetét. Én már utána olvastam, nagyon izgalmas, mert látom, hogy nagyon sok helyszínen jelen vagytok, de kérlek foglald össze, hogy hogyan jött az ötlet és miről szól. Hát ugye 15 évesek leszünk januárban, úgyhogy majd egy kis ünneplést is tervezünk erre a neves dátumra. Hát az történt, hogy az én gyermekem akkor lett első osztályos. De még előtte az Ovi alatt észrevettem, hogy bizony ő nagyon ügyes mindenben, tehát ügyesen mozog, ügyesen beszél, az angol is jól megy neki, minden jól megy, de a ceruzafogás, a rajzolás, az valami katasztrófa. Egy álló egyenes nem tudott meghúzni, pálcika embereket rajzolt, és láttam, hogy az Oviba másoknak gyönyörű szép rajzaik vannak kint a fali újságon, az én gyerekemnek meg, hát általában valami kis ákombákom szerepelt a rajzán, és rájöttem, hogy hát az iskolára ez így nem lesz jó, tehát valamit kezdeni kellene ezzel. És akkor én otthon elkezdtem fejlesztőfüzeteket venni, és foglalkozni vele, hogy ez javuljon, és nagyon-nagyon sokat javult, olyannyira, hogy utána márciusban voltunk egy nyílt napon egy bizonyos iskolába, és ott az igazgató néni kézen fogva hozta ki az én gyerekemet, hogy ő fiútól még ilyen gyönyörű rajzot nem látott. És akkor úgy megveregettem a vállamat, hogy akkor ügyesen felkészítettem a kisfiamat legalábbis a rajzból, ami neki nagyon nehezen ment. Majd telt múlt az idő, eljött az első osztály, jól ment minden, majd azok a szülők, akik az Oviból ismertek engem, elkezdtek hivogatni, hogy én mit csináltam a gyerekkel, hogy olyan szépen rajzolt a végére, mert hogy ennek ott így híre ment. És akkor jutott eszembe, hogy úgy látszik, hogy ez akkor nem egy egyedülálló probléma, mármint az enyém, és mi lenne, ha segítenék ezeknek az anyukáknak. És akkor szerveződött meg az első ilyen mikrocsoport, ami csupán 5 főből állt, és nekik elsősorban rajz, aztán a későbbiekben ugye ilyen-olyan-amolyan gyerekek jöttek. Van, akinek a kommunikációval volt problémája, hogy nagyon félénk volt, nem mert megszólalni közösségben. Akkor volt olyan, akinek a mozgásával volt probléma, volt, aki a számokban volt teljesen elveszve még, és akkor így elkezdtünk velük foglalkozni. És ez egy kicsit már túlnőtt rajtam, és akkor kértem egy pedagógus ismerősömnek a segítségét, hogy itt vannak ezek a gyerekek, de ilyen-olyan-amolyan komplexebb fejlesztésre lenne szükségük, és akkor kidolgoztuk a tantervet, amit azóta többször módosítottunk, de azzal dolgozunk, tulajdonképpen azzal dolgozunk azóta is, úgy, hogy nyilván évről évre azért felújítjuk, és kerülnek bele új dolgok, illetve kiveszünk olyan dolgokat, amit már nem érzünk annyira hasznosnak. Mikor fogunk tapsolni? Hogy azt mondjuk, hogy cica. Cica vagy kis cica? Így van, figyelj nagyon. A három kis cica, nagyon ügyesek vagyok. Három kis cica, egy fekete, egy szürke, meg egy fehér, meglátott egy egeret, és utcú neki utána futottak. A kis egér beugrott a lisztes ládába, a kis cicának hoplá utána. A kis egér elszaladt, a ládából pedig három fehér cica mászott. Több helyszínen vagytok jelen, és köztük ugye Újpesten is. Igen. Újpesten pontosan hol és mikor találkozhatnak veletek? Hát igen, Újpesten is már 10 éve vagyunk. Az első helyszínünk Zugló volt, és a második volt Újpest. Először a könyvtárban voltunk a lóversenytéren, aztán a lóversenytéri közösségi házba költöztünk, miután ott azt már úgy egy kicsit kinőttük, majd a Covid alatt költöztünk át, mivel a művelődési ház bezárt, egy saját helyre, amit úgy kaptunk, hogy az egyik volt tanítványunk apukájáé volt ez a bérlemény, amit az önkormányzattól, pontosabban a szövetkezettől bérelt, és átadta nekünk, hogy neki már nincsen szüksége, így átszerződtük, és azóta több mint 2 éve a Farkaserdő 23-ban vagyunk, amit nagyon szeretünk, mert ez a miénk már. Jó volt nagyon a könyvtár, kedvesek voltak az ott dolgozók, nagyon jó volt a művelődési ház, ott is mindenben segítettek a hölgyek, amiben csak tudtak. De most, hogy csak mi vagyunk ebben a helyiségben, sokkal szabadabbak vagyunk.
olyan tanfolyamot és annyit indítunk, amennyit szeretnénk. Nem vagyunk kötve ahhoz, hogy van-e hely, van-e szabad kapacitása mondjuk a művelődési háznak. Úgyhogy ez egy nagy változást hozott a Covid utántól igazából az életünkbe. És azóta nem csak iskola előkészítő foglalkozásokat csinálunk Újpesten, hanem van már angol, van mozgásfejlesztés külön, illetve rajzfejlesztés külön, és még egy, amit idéntől indítunk, és reméljük, hogy majd sok gyerek szeretni fogja, az a robotika. Mm-hmm. Kis Lego robotokat szeretnénk készíteni a gyerekekkel. Akkor nagyon sokszínű lehetőségek vannak, fejlesztési lehetőségek, illetve hogyha jól értem, illetve jól olvastam, akkor itt ez a kicsit játszva tanulás is a középpontba mm-hmm. kerül, ezt jól gondolom? Igen, ez a lényeg. Tehát játszva térben matekozunk, tehát összeállítjuk párba a gyerekeket, egy fiú, egy lány, megállapítjuk, hogy a lányok vagy a fiúk vannak többen. Már is matekoztunk, de úgy, hogy közben játszunk. Megállapítjuk, hogy páros-e az a szám, vagy páratlan. Nyilván, akinek nem jutott pár, akkor páratlan számúak a gyerekek. Ugyanezt csináljuk dobókockákkal. Ledobjuk a hatalmas dobókockát a talajra, és megállapítjuk azt, hogy azon hány pötty van, dobunk még egyel, és megállapítjuk, hogy ez kevesebb vagy több az előzőleg kidobottnál, majd térben beállítjuk a gyerekeket úgynevezett kacsacsörnek, iskolában majd relációs jelnek hívják ezt, de mi még csak pipicsörnek vagy kacsacsörnek hívjuk, és akkor beállnak és megmutatják, hogy melyik a több, ugye arra fordul a pipi, ahol több az eleség, mert éhes ez a játékos megfogalmazás mögé. De ez csak egy példa a rengeteg-rengeteg feladatból, ami a gyerek úgy megy haza, hogy de jót játszottam, pedig közben annyit tanult, hogy ez valami elképesztő. Például logikai lapokból ezek a kis színes lapocskák, amelyek háromszög, kör és négyzet formájúak, abban mindenféle képet ki lehet rakni, mozdonyt, házikót, stb. Nagyon szeretik. Adunk hozzá mintát, először csak leutánozza, aztán 2-3 alkalom után már annyira kreatívak, hogy saját alkotásokat hoznak létre ezekből az elemekből. De ezeket tudják utána csoportosítani, például szín szerint, méret szerint, lyukasság szerint, illetve akár úgy is, hogy van csúcsa, vagy nincs csúcsa. Ez már egy komplexebb gondolkodást igényel, nyilván ez nem az első pillanattól van meg mindegyik kisgyereknek, de néhány hónap után bizony igen. Rájönnek ezekre. Olyan tudást és ismereteket szereznek így tudat alatt is, vagy nem tudva, ami később ugye az iskolában elképesztően fontosak igen. lesznek, ugye? Igen. És a tanárok visszajelzése is ez, hogy az általunk felkészített gyerekek padhoz szokottak. Tehát ők tudják, hogy leülnek, ó, ez a könyvem, ez a füzetem, ez a toltartóm, mi az a grafit ceruza, mi az a színes ceruza, hogy kell fogni a színes ceruzákat, hogy tudjuk őket megsegíteni abban, hogy erősödjön a kezük, és tudják tartani a ceruzát, mert bizony az elején sokat kell írni, egészen olyan harmadik, negyedik osztályig a tolbamondások, stb. Tehát az azért elég megterhelő ezeknek a pici kezeknek, ahol még ezek az inak és izmok nem elég erősek. Hány gyermek van most itt az újpesti óvisuliban nálatok? Általában 5 csoportot indítunk, uh-huh. maximum 12-re töltjük a csoportokat, de van olyan csoport, amiben kevesebben vannak, szóval azt tudnám mondani, hogy 40 és 60 közötti a teljes létszámunk évente, itt Újpesten. Ha a pedagógusokat nézzük, akkor mit lehet róluk tudni, hogyan kerülnek kiválasztásra, hogyan jelentkeznek hozzátok, illetve ha jól tudom, akkor itt is összetett a dolog, mert óvónénik, tanítónénik, fejlesztő pedagógusok vannak, hogyha jól látom. Igen, nagyon-nagyon büszke vagyok rájuk. Uh-huh. Fantasztikus pedagógusok és emberek is egyben. Van köztük valóban tanítónéni, olyan is, aki az újpesti iskolák egyikében elsőtől negyedikig visz osztályt. Van 2 gyógypedagógusunk, aki főállásban a Bárci István gyógypedagógiai intézményben dolgozik, közepesen és súlyosan sérült gyermekekkel. Ők felüdülni járnak hozzánk. A mi gyerekeink ugye okosak, ügyesek, csak van valami lemaradásuk, amiben mi is megsegítjük őket. Úgyhogy nekik egy élmény az óvisuliban dolgozni, ahhoz képest, hogy mennyire nehéz mondjuk az értelmi fogyatékos gyerekekkel dolgozni. Mondjuk ők ezt nem így élik meg, hanem ők szárnyalnak mind a két helyen, nagyon kedvelem őket, 2 fiatal hölgyről van szó.
Aztán van olyan fejlesztő pedagógusunk, aki több mint 10 évig itt Újpesten volt tanítónéni, majd fejlesztő a pedagógiai szakszolgálatnál. Ki van még? Illetve van olyan tanítónénink, aki óvodapedagógus is, és tanító is egyben. Neki pont ez a tulajdonsága vonzó, hogy látja, hogy milyen egy óvodás, látja, hogy milyen egy iskolás, és ő is érzi azt, hogy hogyan tudja ezeket a fejlesztéseket véghez vinni. És ez egy hihetetlen élmény lehet nekik is így átvezetni igazából az egyik helyről a másikra, az egyik korcsoportból a másikba, és gondolom nagyon pozitívak a visszajelzések nagyon. Is. Hál' Istennek nagyon. Amikor az évzáró van, akkor olyan örömkönnyek vannak a szülők szemében, és ölelgetéseket kapunk, hogy milyen jó volt ez a tanév, és hogy mennyit fejlődött a gyerek, és hogy most milyen magabiztosan kezdheti el az iskolát, és a szülőnek ez egy nagyon nagy megnyugvás, a gyereknek pedig óriási sikerélmény lesz. Mm-hmm. Tehát az, hogy mindent fog tudni. Neki csak azzal kell foglalkozni, hogy beilleszkedjen a sok új gyerek és a sok új tanító közé, de magával a tananyaggal, a megszokással, a rendszerhez való szokással már nem lesz gondja. Mit tapasztalsz, mi a legnagyobb, hát most így fogalmaz a probléma, vagy fejlesztendő terület, amire oda kell figyelni? Mert itt már említettél több dolgot, mint akár mondjuk a beilleszkedés, akár ugye a rendszer, pláne egy mondjuk elsősnél nyilván az egy, hát meg lehet velük szenvedni az általános iskolában, de hogy te mit tapasztalsz, hogy mi az, ami a fókusz talán? Egyébként a rajz. Ó. Igen. Tehát főleg a kisfiúknál a rajzkészség az úgy, ahogy a fiamnál, szóval ez nem változott az elmúlt 10 évben, vagy 15 évben, az a legnagyobb fejlesztendő terület, illetve a második, az pedig a beszédhibás gyermekek. Nagyon-nagyon sokan vannak most már, akik logopédiára szorulnak, járnak is, kell is járniuk, ez a másik kategória. Nyilván a mozgás is nagyon fontos. Mozgással, a mozgásfejlesztéssel, a nagy mozgásokkal tudjuk elérni a finom mozgásoknak a fejlődését is. Tehát erre is szükség van ahhoz, hogy a kiskezük is ügyesebb legyen előbb-utóbb. De hatalmas változást lehet elérni akár néhány hónap alatt, hogyha fókuszálunk erre, és persze élvezük a szülők segítségét és szorgalmát a háttérben, mi elmondjuk, mi a feladat, és mi a probléma, és ők hogyan tudnak még erre rásegíteni. És ha ők ezt megteszik, akkor hatalmas lendülettel fejlődnek a gyerekek. Hogy néz ki egy foglalkozás? Nyilván egy többféle foglalkozás volt, ahogy mondtad, de úgy általánosságban mondjuk mennyi ideig tart, hányan vannak egy csoportban, illetve gondolom itt azért figyelni kell ilyen pici gyerekeknél sok mindenre. Igen, nagyon sok mindenre. Az első ugye a leválás. Tehát megérkeznek a gyerekek, mi 3 órás tanfolyamot tartunk, amit nem úgy kell elképzelni, hogy végigüli a gyerek 3 órán keresztül, és ír, rajzol, számol, nem, szó nincs erről. De mégiscsak a 3 óra az elég hosszú idő egy gyereknek, és az első alkalomakkor a legnehezebb a leválás. Hogyan hagyja ott a nyuci a kisgyereket, vajon sírni fog az anyu után, mert hiányzik neki. Ugye idegen felnőttek idegen gyerekek közé kerül hirtelen, nem olyan egyszerű ezt így megoldani. Mindig szoktam mondani az anyukáknak, hogy gondoljunk csak bele, ha egy állásinterjúra megyünk egy idegen helyre, mennyire izgulunk azért, nem? Na most szegény pici gyerek ugyanígy izgul attól, hogy mi vár rá egy idegen közegbe. Úgyhogy az első feladatunk ennek az oldása. Amikor megérkeznek a gyerekek, nagyon játékosan. Főleg olyan elemeket veszünk, ami az obiból neki ismerős, körjátékok, versikék, hogy ezekkel a kis varázslatos mondókákkal, énekekkel elfelejtse, hogy ő hova érkezett tulajdonképpen, utána tudunk rátérni a tananyagunkra. A tananyagunk 4 pilléren nyugszik, kommunikáció, logika, mozgás és grafomotorika. Általában a mozgással kezdünk, mert az még mindig ilyen lazító feladat, és bemelegítésnek nagyon jó. Amikor azzal megvagyunk, a tornágya 30-35 perc, áttérünk az összes többi feladatunkra. Vannak tankönyveink, vannak munkafüzeteink, de vannak multimédiás eszközeink, amelyekben úgy építjük bele a játékot, hogy észre se veszik, hogy ez tulajdonképpen egy feladat. Ők már az a generáció, akik a kütyükkel nőnek fel.
Úgyhogy nekünk is muszáj ezt a csatornát bevezetni az oktatásba, mert ez sokkal jobban leköti őket. Ha papíron kell egy feladatot megcsinálni, oké, ha a gépen kell, tévén, a laptopon vagy tableten kell megcsinálni, sokkal izgalmasabb számukra, és vannak olyan feladatok, amik kiválthatók, vannak, amik nem. Nyilván a klasszikus és a modern eszközöket kell kombináltan használnunk. Szóval a 3 órába ezek férnek bele, minden egyes alkalommal minden területet veszünk, különböző mértékben. És még az elején ez nagyon játékos, ahogy haladunk előre az időben, egyre inkább iskolai osztályra emlékeztetünk, mint ovis csoportra. Tehát mondjuk májusra már a gyerekek jelentkeznek, már nem beszélnek bele a másik mondandójába, megtanulják, hogy türelmesnek kell lenni a másikkal. Ne, szeretjük, ha tudod a választ, de azt is szeretjük, ha meg tudod várni, hogy a másik esetleg lassabban elmondja az ő mondandóját, vagy az ő válaszát. Ez például nagyon érdekes látni, hogy, hogy ebben mennyit tudnak fejlődni egy tanév alatt. Nagyon komplex akkor, én úgy látom. Tehát nem csak felkészítitek igazából az iskolára a gyermekeket, hanem adtok nekik egy olyan tudást, olyan készség és kompetenciafejlesztést, amit egyébként máshol lehet, hogy nem kapnának meg, és tényleg megkönnyítitek így a továbbiakat, úgyhogy szerintem ez nagyon hasznos és nagyon jó. Lezárásként csak annyit kérdeznék, hogy hogyan tudnak jelentkezni hozzátok, ha valaki szeretne a későbbiekben majd. Igen, a jelentkezés a weboldalunkon keresztül történik, ott található a jelentkezési lap, nyilván ki kell választani Újpestet, és utána a megfelelő időpontot. Most még vannak szabad helyek a csoportjainkban, úgyhogy most lehet még jelentkezni a www.ovisuli.hu weboldalon keresztül, várjuk a kicsiket meg a szülőket. Egyébként a szülőknek is rengeteg támogatást nyújtunk a tanév során, amikor bizonytalanok az iskolával kapcsolatban, egyáltalán menjen, ne menjen a gyermek. Azzal kapcsolatosan vannak még félelmek, hogy erős iskola, vagy milyen iskolába irassa a gyermeket, ezért mi picit tudunk abban segíteni, hiszen nekünk nem ő az első gyerekünk, hanem a sok századik, hogy össze tudjuk hasonlítani, hogy akkor az ők per pillanatnyi állapota milyen a többiekéhez képest, az elmúlt évekéhez képest, és akkor ahhoz képest ő melyik iskolában lenne boldog. Elsős, mert szerintem ez a legfontosabb, hogy boldog legyen ott, kiegyensúlyozott, sikerélményekkel térjen haza, mosolyogva menjen iskolába, hiszen még olyan sok év van hátra neki a tanulásból, hogyha az eleje könnyű és vidám, az megalapozza azt, hogy ő évekig szeressen iskolába járni, és pont ez a visszajelzés, felsős szülők is visszajönnek hozzánk, hogy amit tőlünk kaptak, az meghatározó volt az alsó tagozat végéig. Hát ezt nagyon szépen összefoglaltad, én is ebben hiszek, és remélem minél többen gondolják itt. Sajnos vannak még, akik nem annyira, de mindenféleképpen én is ezt a pedagógiai véleményt osztom. Úgyhogy nagyon szépen köszönöm, Anna, hogy beszélgettünk. Örülök, hogy találkoztunk, és szerintem fogunk még, és hát további sok sikert ezen a nehéz és gyönyörű úton. Köszönöm szépen.